Tudja, hol van Sopron? Ki az, aki volt már Sopronban? Szuper. Ki az, aki már ezt autóval megtette ezt a távot? Akkor úgy nagyjából föl tudjátok mérni, hogy mi ez autóval, ugye? Sopron, Budapest. Itt vagyunk ma, és Sopronból eljössz idáig, autóval. Nekem azt írta ki reggel a GPS, hogy ez 211 kilométer. És képzeljétek el, van a társaságunkban egy házas pár, és azért nem tudok elfogultság nélkül beszélni, mert én is átélhettem velük azt, hogy 211 kilométert megteszünk közösen, de ők utána vettek egy még nagyobb levegőt, beletoltak még egy évet, és ezt megcsinálták ketten. Nem. Természetesen. Köszönöm szépen a kérdésedet. Tehát, hogy itt jön az, hogy mi autóval is, én idefele a kedves feleségemnek ismét megkérdeztem, hogy figyelj, mikor tanulsz már meg transportálni, vagy teleportálni, mert hogy olyan jó lenne így megcsinálni. Sopron, Budapest, itt vagyok. 211 kilométer. Nem. Ez a 211 kilométer, a Balaton körül is 211 kilométer, és ők ketten körbefutották a Balatont nem olyan régen. És ami még ennél is fontosabb, hogy ez egy fantasztikus, még számomra is elképzelhetetlen mértékű teljesítmény, és én azt gondolom, hogy még ennél is nagyobb teljesítményt tettek le az asztalra eddig az elmúlt 14 évben a DX-en, és jelen pillanatban Európában, Magyarországon, mondjuk azt, hogy a második legmagasabban kvalifikált házaspárról beszélünk, Executive Crown Diamond szinten vannak, ha jól emlékszem, és most el fogják mondani nektek, hogy mi a célkitűzés ereje, és hogy tesz hozzá 211 kilométer futás ahhoz, hogy sokkal erősebb legyél. Fogadjátok sok szeretettel az én drága barátaimat és mentoraimat, a Cérna házaspár, Cérna Tünde és Cérna Szabolcs érkezik a színpadra. Köszönjük szépen. Tündi mondta, hogy fussunk föl, hát mondom, de jó lenne. Csak sóhajtozunk. Nem sóhajtozom, hanem elkezdem az előadást. Szóval nekem nem volt célom, hogy lefussam ezt a 211 kilométert, úgyhogy a célkitűzések erejéről én majd szerettem volna nektek mondani. Nem az én célom volt elsőre, mert képzeljétek el, hogy 3,5 évvel ezelőtt volt egy Ultra Balaton verseny, mert már 18 éve megtartják ezt a Balaton körül, és akkor a párosban győzött a mi kedves barátunk Mészáros Roland és Szilágyi Zsolt, és mi ott volt, és a mi edzőnk Marás Zsuzsa pedig megnyerte egyénibe, és ott voltunk az eredményhirdetésén. És mondtam a Zsúnak, hogy hát milyen jó lenne majd egyszer így egy jó nagy csapatba, ilyen 20 fővel körbefutni, de ilyen nincsen. Jó, hát akkor 15, olyan sincs. Jó, hát akkor 13, na olyan van. És mondta, hogy nem, Tündike, te ezt a Szabival fogod végigfutni. És akkor én ezt csináltam, hogy ezt nem akarom hallani, és hát majd erről fogunk beszélni, hogy aztán mégis, hogy jutottunk idáig. És csak megemlítettétek Szí Zsolt és Mészáros, hogy megemlítetted. Szilágyi Zsolt itt van, azaz Szí Zsolt itt van, akik akkor 1,5 órával verték meg a második helyezettet párosba, férfi párosba. Úgyhogy gratulálok, Szí Zsolt. És Mészáros Roland egy gyémánt, ezt most a Zoltánnak mondom, hogy ugye szereted a sportot. Mészáros Roland azért nincs itt, mert jelen pillanatban egy 1,5 óra múlva kezdi a 24 órás versenyét, élete első 24 órás versenyét Balatonfüreden, világbajnokság keretében. Úgyhogy ez egy óriási nagy kihívás. Mi éjjel vele fogunk tartani, tehát önkéntesként bevállaltuk, hogy éjszaka ott fogunk segíteni és frissíteni a nemzetközi mezőnyt, mert több mint 40 országból vannak itt, úgyhogy egy nagyon jó lehetőség arra, hogy egy picit így tényleg a DXN Active Life-ot mi is majd megmutassuk. No, hát azért álltunk és kerültünk fel most színpadra, hogy elhitessük veletek, hogy
ezt ti is meg tudjátok csinálni, meg tudnátok csinálni, hogyha eljutnátok odáig, hogy el tudjátok képzelni. És egy kicsit ezért szeretnénk valahol párhuzamot vonni a DXN üzlettel kapcsolatban, mert ha nem is azt hiszitek el ma, hogy 211 kilométert le tudtok, tehát Sopronból Budapestre el tudtok futni, hanem azt képzelitek el, hogy ti is koronás gyémántok tudtok lenni legalább, vagy koronás követek, és valahol, mint ahogy a Marázs Zsuzsi ezt elültette annó a mi fülünkbe, hogy ő lát már minket párosban itt, akkor mi látunk benneteket koronás gyémántként fent a színpadon. És a Miki említette, hogy második, ugye itt vannak, most már nagyon-nagyon jó példák vannak, mert jelen pillanatban azt hiszem 3 hordunk már ilyen kis koronás figurát, de nem sokáig kell várni a 4-re. És hogy itt vannak a példák előtt, mi is példákat láttunk magunk előtt, hogy ha mások le tudják futni és körbe tudják futni a Balatont, akkor mi miért ne tudnánk megcsinálni? Hogy ez csak munkakérdése, hogy ez egy beletett energia kérdése, ez egy fejben történő átváltásnak az eredménye volt. És én felbontottam különböző fázisokra, hogy mi van nekünk, ha a hálózatépítés, a DXN hálózatépítés a fejünkbe, és mi volt minket, végig mi kísért minket ebben az Ultra Balatonon. És az első és a legszebb pillanatot a Tündi elmondta, amikor mi még el sem tudjuk képzelni. Tehát, hogy amikor egyszer a Mészáros Roli megemlítette, hogy szervezhetnénk egy csapatot, hogy így DXN-nel körbefutjuk a Balaton, akkor arra gondoltam, hogy össze kéne szedni legalább 50 főt. Mert különben képtelenek vagyunk ezt megcsinálni. És tényleg, tehát, hogy és hányan ültök most őszintén, tegyétek fel a kezeteket, aki nem hiszi el magáról, hogy koronás gyémánt tud lenni a DXN üzletbe. Most nagyon őszintén, merjétek föltenni. Azért tegyétek fel a kezeteket, mert a Tündi hallottátok, hogy mit csinált. Tehát hogy... És nem is tudom, mitől féltél? Hát, hogy nem tudom megcsinálni. Hogy nekem nem fog sikerülni. És hogy ez egy olyan nem jó érzés nekem. Meg hogy mit fognak szólni mások, hogy nem sikerült neki. Szerintem hasonlókat éreztek ti is, amikor a DXN-re gondoltok, nem? Tudjátok, milyen döntés volt ez, amikor kijelentettük, hogy elindultunk párosba, és ezt megosztottuk minden fórumon, hogy mi, és azt ugye akkor, amikor jelentkezni kellett, ez minimum egy fél évvel ezelőtt, de ugye mi már tavaly nyáron tudtuk, hogy meghoztuk ezt a döntést, és kitenni a nyilvánosság elé. És akkor ott volt, hogy úristen, mi van, ha nem sikerül, mi van, hogyha 20 kilométer után feladjuk, mi van, hogyha már a felkészülésnél belesülünk. És ugye ezek a gondolatok nap mint nap itt járnak mindegyikünknek a fejébe a hálózatépítésnél, hogy miért merjem én kimondani, hogy koronás gyémánt leszek? Vagy koronás követ leszek? Miért merjem ezt kimondani, amikor ennek akkora rizikója van? Hiszen amit egyszer kimondtam, akkor, és ennek majd talán a végén lesz folytatása, hogy van egy olyan fázis, amikor te még ezt el sem tudod képzelni. És a második fázis az a Tündinél jött. Akkor elkezdek játszani a gondolattal, hogy de milyen jó lesz, amikor mégis sikerül, és majd mit fognak mondani az emberek, és majd megsimogatnak, és majd felteszem a Facebookra, és mennyi lájkot fogok kapni. Meg hogy milyen büszke lesz rám anyukám, a gyerekeim, a férjem, az edzőm, a DXN-esek, és akkor az is egy ilyen jó érzés volt. De az én vállamra képzeljétek el, hogy ráült egy szörnyecske, mert hogy alapvetően én lelkes vagyok, de a saját gondolataim néha le tudnak húzni nagyon mélyre. És itt ült az egyik vállamon az a szörnyecske, aki azt mondta, hogy hát neked ez nem fog sikerülni, vagy hogy képzeled, hát cérna, vagy hát ilyen vékony. A másik meg azt mondta, hogy figyelj, neked sikerülni fog, te felkészültél rá, és elképesztő jó teljesítményt fogsz nyújtani. És ezek ketten itt vitatkoztak a fejem fölött, úgyhogy nagy küzdelem volt ez nekem, képzeljétek el, talán nem is gondolnátok, de nagyon kemény időszak volt ez az elmúlt fél év, így fejben összerakni magamban. De ez nem csak a Tündinek volt küzdelem, ez nekem is küzdelem volt. Hát mert sokat jajgattam neked azért. Soha nem futottunk 100 kilométernél többet. Tehát, hogy ez egy olyan elképzelhetetlen táv, szerintem sokatoknál ugyanaz, mint a koronás gyémánt. És egyetlen egy dologra viszont rájöttünk ez alatt az út alatt, tehát ez, amíg végigcsináltuk, és tudom, ez most furán hangzik, de talán a 4 Ultra Balaton közül ez volt a legkönnyebb számomra fizikailag.
És pusztán azért, mert rájöttem, hogy semmi különbség nincs. Tehát, hogy az egyik lábamat rakom a másik után, egyiket a másik után, és haladok előre. És tudom azt, hogy ezzel, hogy teszem azt nap mint nap azt a dolgomat, tehát hogy előbb-utóbb be fogok érni a célba. Azt nem tudtuk, hogy 16 óra alatt, vagy 24 óra alatt, ugye 24 órát tűztünk ki célul, hogy az alatt mindenképpen szeretnénk megcsinálni. De hogy ugye csak ez volt egy idő után a kérdés, de eljátszogattunk a gondolattal. Aztán volt egy nagyon, nagyon kemény pillanat, én azt élvezem, én minden pillanat, érdekes, a Tündi nem emlékszik annyira pontosan, de én nagyon, hogy nem voltunk Balatonon, egy edzésről megérkeztünk, egy ilyen jó sikerült edzésről, és a Tündi valahogy így azt mondta, hogy hát ezt a párost meg kéne próbálnunk. Tehát, hogy tudjuk le, aztán felejtsük el a futást. Igen, egész pontosan ezt mondtam, hogy Szabikám, oké, akkor csináljuk meg, aztán felejtsük el ezt az egészet. Ez így hangzott. Na, én nagyon belekapaszkodtam ebbe a mondatba, hogy akkor csináljuk meg. És hát én aznap este ezt meg is írtam a Marázs Zsuzsinak, hogy véletlenül se szálljon el ez a dolog. Tündi az ott ordibált velem, hogy ez miért kellett volna, nem gondoltam komolyan. Miért mertem megtenni, de ez olyan, mint amikor felhívod, tehát jön az, hogy Koronás Gyémánt akarsz lenni, és felhívod a szponzorodat, hogy figyelj, most tényleg Koronás Gyémánt akarok lenni. Tehát, hogy nem jajgatni szeretnék, nem ez hóbort, és nem azért, mert a social media ezt akarja hallani, vagy hogy a szponzoron ezt akarja hallani, hanem hogy felhívod, és azt mondod, hogy én most tényleg Koronás Gyémánt akarok lenni. Na hát ezt tettem meg, és akkor rögtön jött a következő, hogy abban a pillanatban, amikor ez a lépés megvolt, minden megváltozott. Tehát nagyon érdekes volt, hogy legdöntőbb pillanat az volt és ez egy másodperc kérdése, vagy 2 másodperc kérdése volt, amikor az igazi döntés ott megszületett, hogy igen, mi ezt meg fogjuk csinálni, és le fogjuk futni, és valami neked is ilyet kell megteremtened az életedbe ahhoz, hogy Koronás Gyémánt legyél. És az utána való, tehát a döntés után viszont már nem azon gondolkozó, hogy én ezt meg tudom-e csinálni, vagy nem, mert akkor most nem azon kezdesz el gondolkodni, hanem azon kezdesz el gondolkozni, hogy a büdös fenébe fogom én ezt megcsinálni. Mit kell tennem ahhoz, hogy meg tudjam csinálni? Mert azt láttam, hogy sokan megcsinálták, tehát ha ők meg tudták csinálni, hiába fiatalabbak 20 évvel, 10 évvel, 30 évvel, de ha ők meg tudták csinálni, akkor én is meg tudom csinálni. És most már, hál' Istennek, itt Magyarországon nagyszerű példák, itt ültök elől, tehát hogy hátul, mindenhol tulajdonképpen most már rengeteg nagyszerű példa van, akit ha figyeltek, akkor elhiszitek, hogy ez nektek is megy, és nektek is elképzelhető. És hát leültünk azzal, aki ért hozzá, ez nagyon fontos volt, és készítettünk egy olyan tervet, amire azt kell, hogy mondom, hogy ahhoz, hogy lefutottuk ezt a 211 kilométert, ez a 211 kilométer semmi nem volt magához az úthoz képest. Tehát nem a 211 kilométer volt fárasztó, és nem a 211 kilométer volt. Azt tudtuk, hogy az lepereg 24 óra alatt, és utána lesz, ami lesz. Nem tudjuk majd, hogy fogunk kinézni, egy kézláb érünk ebbe, vagy nem. Semmit nem tudtunk, de azt tudtuk, hogy ez csak 24 óra. De a felkészülés az fél év volt. Fél év volt, heti 5 edzéssel, és akkor jön a következő... Nem, picikét megtekerjük vissza az időkerekét? Hát akkor megyünk vissza. Mert hogy a Szabinak minden olyan könnyedén megy. Tehát, hogy ő kitűz egy célt, megvan a terv, és gyerünk, csináljuk. Én kitűzöm a célt, megvan a terv, aztán hát nem akar sikerülni. Képzeljétek el, hogy ugye innentől kezdve jönne az a rész, hogy és meg volt a terv, és gyönyörűen végrehajtottuk, befutottuk a Balatont, és itt vagyunk, mehetünk is oda le az első sorba. De nem. Elmentünk egy edzőtáborba, ahol egy esti futást talált ki a Zsú. Én Mikivel futottam párba, egymás mellett, jókat beszélgettünk, majd jött egy lejtő. Mi futottunk, a Tündi röpült. Mert hogy képzeljétek el, hogy mivel sötét volt, és előző este nagy vihar volt, ez ott volt Cserszeg-Tomajnál, vagy Hévíznél, és ez összeakadt ágakban belekeveredett a lábam, egyszerűen csapdába esett, és úgy, ahogy nem hiszitek el, ide följöttem a színpadot, oda beragadt itt a lábamba, ebbe a színpadba. Mindjárt most kiveszem, jó? Wow! Hát ez velem ilyennek történnek. Hát ilyen az én párom. Szóval, hogy akkor átestem, de így előre. Mindenki nagyon megijedt, én is egyébként.
Aztán utána persze azt mondta a Zsú, hogy most még benne vagy az adrenalin, a szervezetedbe haza kell futni, megvizsgáltak, nyilván volt ott orvos is a csapatba, és mondták, hogy oké, mehetünk. De nekem utána hónapokig annyira fájt a fejem, a vállam, a nyakam, a mindenem, aztán, hogy ne legyen egyszerű, becsomósodott a vádlim, begyulladt az ahilleszem, és a végén pedig a sarkam is begyulladt. És akkor én ezt mind azt gondoltam, hogy ezek olyan jelek, Tönci, mondtam, hogy nem fog sikerülni. A másik pedig mondta, hogy de, hát ezeket lehet kezelni, fantasztikus termékeink vannak, kellő türelemmel, higgadtsággal, nyugodtsággal, te ezt meg fogod tudni csinálni. Hát így kezdődött az én történetem, és én februárig alig futottam. Tehát mindenki már benne volt a felkészülésbe, én meg ilyen csorgonyállal néztem, hogy de jó nekik, hát ők biztos meg tudják csinálni, hát én nem tudom. Hát és jött az 5. fázis, és olyan klassz társaim voltak, mint Miki, akivel 2-3-as csapatba futottunk már 30 kilométert a Fertő-tó partján. Emlékszel, miket mondogattunk egymásnak, hogy mekkora hülyék vagyunk, és hogy mit keresünk mi ilyenkor, amikor be van fagyva a Fertő, mit tudom, -5 fok van, és mi 30 kilométert futunk, egyébként csodálatos időben, és gyönyörű emlékek ezek is mind, de hogy hihetetlen munka volt. De ezt azért mondom el nektek, mert ez a koronás gyémánttal is együtt jár. És nagyon sokan azt gondoljátok, hogy teszek egy picit, mit tudom én, valakit fölhívok, valakire ráírok, fölteszek egy posztot, hogy az elég. Ez olyan, mintha mi azt mondtuk volna, hogy elég az, hogy csak 2 kilométert futunk hetente. Azzal biztos meg tudjuk csinálni, mert hogy összességében fél év alatt összejön a 200 kilométer, és akkor csak meg tudjuk egybe is csinálni. Nem? Tehát, hogy vannak ilyen gondolataink. Ugye nekem nem a kis ördögült a szörnyecske. Nekem inkább tényleg az volt a motiváció, hogy én annyira akartam dolgozni, hogy én ezt mindenképpen meg akartam csinálni. Tehát, hogy én ezt túl akartam. Egyébként egy jó terv az egyébként túllő a célon. Tehát egy jó tervet, ha csinálsz, akkor az a kategória, amit biztosan elérsz, vagy például, hogyha most koronás gyémántra tervezel, akkor biztosan előbb el fogod érni, mert hogy ha napi programokba betervezed azt, hogy mit kell megcsinálni, és azt valóban megcsinálod, akkor az a terv tehát az azért terv. Tehát, hogy itt nagyon jól tudjátok, hogy nem szerencse kérdése az, hogy valaki elér eredményt az üzletben. Abszolút nem szerencse kérdése. Hanem beletett energia, munka, tanulás, technológia, minden, tehát, hogy nem szerencse kérdése. Na és a K betűt azt szándékosan nem írtam ki, szóval ezért csak nagyon sokat dolgoztunk érte, és mint ahogy egyébként a koronás gyémánt tér is annó, és ezt el tudják mondani a nagyszerű házaspárok, akár a Faragó házaspár, vagy most már Zoliék itt vannak a küszöbön, vagy Laci a mai napi koronás ambasszádorként, nem is értem, hogy mi az, ami az a belső hajtóerő, ami ennyi energiát, ennyi időt és ennyi elképesztő mennyiségű munkát ad, hogy a mi csapatunknak és az egész DXN hálózatnak az egész jobb legyen, természetesen Anikóval együtt. Hogy nem fog menni ennélkül a K sok munka nélkül. Viszont minden megéri, majd amikor a célba érésről Csak annyit, beszélünk. Hogy nyilván lemondással is járt. Elképzelhetitek, hogyha hetente 5 edzés volt, abból a 2 hosszú az mindig szombaton és vasárnap volt, és azok sok időt vesznek el. Tehát vagy elmegyünk reggel nagyon gyorsan azt jelenti, hogy 2 óra, de az így is úgyis 2 óra, és akkor utána főzni, ugye, mert vasárnapi ebéd kell, a rántott hús az nem maradhat el az asztalon. Tehát mindent jól meg kellett szervezni, hogy én általában pénteken elkezdtem főzni, hogy így vasárnapra majd a ebédhez mi is megérkezzünk a Szabival, de nagyon sok olyan programot nem mondtunk le, amit normális esetben mások szerintem lemondtak volna, mert hogy hát edzés van, meg fáradt vagyok, meg egyebek. Mi mindig mindenhol ott voltunk, és megoldottuk azt, hogy ha kellett, akkor Miskolcon futottunk, ha kellett, akkor Debrecenbe futottunk, ha kellett, akkor Szicseszbe futottunk. Tehát, hogy mindenhol megoldottuk, mert mind a kettő fontos volt nekünk. Tehát az üzlet is, és a sport is. És ugye a mai napra is 20 km edzés volt kiírva, de ma tudtam, hogy nem tudom megfutni, mit csináltam. Tegnap elmentem és lefutottam a 20 kilométert szabadnapon. Tehát, hogy ha van terved, és van célod vele, és van álmod vele, és most én azt mondtam, hogy az UB után soha többet nem fogok így versenyen indulni, legalábbis idén nyáron biztos nem, és vannak olyan hülye haverjaim, akik kitalálták, Szilágyi Zsolt itt vagy, és
bocsánat, hogy ilyen kis kedves jelzőt ragasztottam rá, de teszem, te voltál a főötletszerző, és a Mészáros Royval együtt 3-asban az Ultratiszatónál indulunk, tehát hogy körbe kerüljük az Ultratiszatot, úgyhogy azt mondták, hogy az öreget még fölrakják a dobogóra, úgyhogy hát most ezért edzek rohadt módon, tehát mert újra van motivációm, és újra kaptam a célt. Tehát, hogyha eléred a koronás gyémántot, akkor is kell tovább keresni, mert különben ott az ember, hogy nagyon meg tud rekedni, ha nem rakja tovább a célodat. És hát ahogy haladsz az úton, azért folyamatosan jönnek hát amiket a Tündi is ért, hogy elkezded újra hinni az edzés közben, hogy úristen, ezt nem fogod tudni megcsinálni. És képzeljétek el, ez nagyon nehéz eltudni, de talán Pisti is, tehát Miki, ezt ti tudjátok, nagyon jó vagy Szizsó, hogy van olyan edzés, amikor elmegyünk futni, tehát 211 kilométert lefutsz, tehát normálisan, vagy 50 kilométeres versenyeken is indultam, hogy elindulok, és 1 kilométer után azt érzem, hogy nem tudok tovább futni. Tehát, hogy kiköpöm a tüdőmet, és nem, és egy 10 kilométeres edzés van beírva. Tehát, hogy biztos éreztetek már ti is ilyet, és akkor ezért elgondolkodsz, hogy te, atya úristen, most akkor, ja, és az UB előtt van, hogy hát akkor most mi van? Vagy hogy ezt hogy fogom, tehát ha eljönni, és voltak mélypontok, tehát nem mondhatjuk el, hogy nem voltak mélypontok. Balatonberénynél még nem voltunk a felénél, és úgy éreztem, hogy basszus, rohadt fáradt vagyok. Tehát, hogy az izmaim már elfáradtak minden, akkor nem tudom, 80 km, 90 km, tehát hogy túl voltunk már a maratonon, persze, meg több volt, de hogy még itt van, ránk estedik, és jön az éjszaka, hogy mi fog történni, és akkor nem a Tündi kis ördöge, de az enyém is ott volt, hogy hogyan fogjuk ezt befejezni. Na de nekem a verseny előtt is voltak kihívásaim, mert hogy voltunk egy felkészítő versenyen, ahol az utolsó kilométeren hát jött egy kő, láttam, hogy azt át kell ugrani, Isten bizony, ott volt a fejembe, de nem sikerült, úgyhogy mint egy béka, és ez egy murván volt, gondolhatjátok. Szóval az én lábam a mai napig hát szép. Igen. Amúgy. Határos. Igen. Bevertem a fejemet, és képzeljétek el, 2-szer volt rajtam életemben baseball sapka. 2-szer. Egyszer Cserszegtomajon novemberben, egyszer pedig itt áprilisban. És mind a kettő dékszenes igen. volt, ez és fontos. mind a kettőt na de ez is egy jel volt, értitek? Szóval, hogy 2-szer felveszel sapkát, és mind a 2-szer elesel, el kellene ezen gondolkodni, most már tényleg. És akkor jött egy orvos, aki ellátta a sebeimet, akkor mondta, hogy sokat fut? Hát mondom, igen. És mi a következő verseny? Hát az ultrapadon. Hát én beadatnék azért egy tetanuszt, hát ha ennyit esik, akkor lehet, hogy érdemes lenne. És akkor a verseny előtt utolsó rossz hír, és hát persze tápláltam a kis szörnyecskémet. Képzeljétek el, hogy utolsó előtti nap verseny, már nem hiszem, hogy pénteken rajtoltunk, csütörtökön, nem tudom, elkezdtem kertészkedni, hát hogy egy kicsit ilyen mentálisan készüljek rá, hát nem megcsipett egy darázs. De annyira bedagadt a kezem, de nem hiszitek el, elképesztő módon, és mondtam, hogy Szabi, ne haragudj, én most már biztos nem fogok menni. Szóval ez az utolsó jel. Tehát már mi megcsipje meg? Nyilván a lábamat nem tudja megcsipni, mert az egy nagyon komoly trauma lenne nekem, hogy pont a lábamat, de hogy ez az utolsó jel. És azt mondta, hogy Tündi. De azt képzeljétek el, hogy a Tündi nekem már párt keresett. Tehát, hogy igen. ő neki volt Mármint futópárt. Kicsit elkesettem, amikor ezt megtudtam, de hogy így mondta nekem, hogy már keres nekem egy párt. És képzeljétek el, amikor én mondtam azt, hogy sokkal jobban futna Mikivel, akkor azt mondta, hogy nem. Ezt mi együtt fogjuk megcsinálni. Ezt mi együtt találtuk ki. És hogy így magadba meg fogod tudni, ott leszek veled. De hogy leszel ott, mondom, én a Gyurival leszek, te nem leszel ott, mert vagy én futok, vagy te sosem leszel ott. És azt mondta, hogy de, hidd el, jó lesz, megcsináljuk. Na, szóval így volt az, amikor így jönnek ezek a kis ördögök, de még visszatérve a dékszenes sapkára, tényleg 2-szer hordta a Tündi futás közben, mind a 2-szer elesett. Viszont úgy esett, hogy ráesett az arcára, és mind a 2 alkalommal a sapka mentette igen, meg. a simléder képzelte, hogy nem szabta le a fejét. Igen. Tehát ennyit a dékszenes sapkáról. Nagyon tudta, hogy mikor és hol kell lennie. Ez a másik szörnyeskét erősítette. Na és a 7. fázis volt, amikor végképp eldöntöttük már, hogy nincs visszaút. Ez nagyjából egy olyan 1,5-2 héttel volt az indulás előtt, és akkor azt mondtam a Tündinek, hogy... Értsétek, úgy előtte is tudtuk, csak hogy akkor én a szörnyeket leporoltam a vállamról, és azt mondtam, jó, az a darázsot kicsit még elbizonyítodott, de hogy akkor igen, tehát most akkor fejjel előre. És
onnantól kezdve minden megváltozott. Tehát oda mentálisan minden fél órából legalább, vagy amikor elmentünk egymás mellett, volt egy pacsi, hogy siacsapítás. Tehát olyan annyira erősek voltunk már mentálisan, hogy amikor már odaálltunk a rajtba, az már nem volt kérdés. És ez a mentális erő, ez az, amit én mindenkinél érzek, akinek például van célfüzete. Aki nap mint nap találkozik az álmaival, aki kimeri rakni a hűtőre, hogy mit szeretne elérni, vagy mind az Zoliéknak a komplett ajtón, vagy falon, vagy mit tudom én hol volt, és megélték az álmaikat. És képzeljétek el, nekünk, hát nem is tudom, 8 vagy 10 évvel ezelőtt szintén volt júniusban egy ilyen szeminárium, és mentünk vissza Balatonra, akkor a Tündi még a Magyar Telekomnál dolgozott, nekünk is volt vállalkozásunk, meg minden, és akkor mondtam, hogy Istenem, én annyira, de annyira szeretném, hogy amikor itt júniusban vége van a szemináriumnak, és lemegyünk a Balatonra, én az egész nyarat szeretném lent tölteni, és élvezni a szabadságot. És képzeljétek, ezt az életet éljük. És ez 10 évvel ezelőtt egy ilyen kimondott gondolat volt, és amikor ezzel most szembesültem, hogy jöttem, hogy tényleg júniusi szeminárium van, az elmúlt 1-2 évben ugye ezek a júniusi szemináriumok úgy nem voltak stabilak, és ugye elmaradoztak. Most éreztem újra, hogy Istenem, mennyire hálás vagyok a DX-ennek, mennyire hálás vagyok a döntéseimnek, mennyire hálás vagyok a célkitűzéseimnek, mennyire hálás vagyok a megtett munkáimnak, hogy azt az életet tudom élni, amit annó 10 évvel ezelőtt megálmodtunk. Na és egy ilyen döntés volt, és hagyj köszönje meg, nyugodtan vegyél levegőt, de a Gyurinak, mert láttok egy képet, hogy mondjuk elég szomorú kép, mert nem ez még az indulás volt, akkor ez még, hát Gyuri se tudta, hogy mire vállalkozott, mert ugye ezt a 24 órát ő is végig. Gyuri kísért bennünket 24 órán keresztül autóval. És ő volt a mindenesünk, ő öltöztette a Tündit, ő volt a mindenesünk. És hogy velünk voltatok ti is, mert az a rengeteg mennyiségű üzenet, amit kaptunk menet közben, az a biztatás, hogy éreztük azt, hogy velünk voltatok, az valami hihetetlen erőt adott. És jöttek? Nem jöttek. Nem jöttek. Hát ha nem jöttek, nem jöttek. Nem. Én nekem van egy fontos dolog, amit meg szeretnék veletek osztani, mert hogy biztosan, amikor ilyen nagy dolgok történnek veletek, hogy még gyémántok lesztek, meg elértek a következő célt, stb., akkor biztosan a szponzorotokkal ezt átbeszélitek, és kaptok is tőle valamilyen üzenetet. Így vagy úgy. Vagy azért, mert elértétek, vagy azért, mert most fogjátok. És a Zsulben nagyon profi. Mindahogy a Kocsó Laci is, és az Anikó fantasztikus is. üzeneteket tudnak hagyni Laciék, és Anikóék elég motiválóak, meg felhívnak, mondanak egy mondatot, aztán leteszik, és akkor én meg ott ülök, hogy azt a mindenit lesz most hogyan. De a lényeg, hogy a Zsú is nagyon erős ebben, hogy egy utolsó pillanatban egy jól irányzott messenger üzenettel, hangban, mert hogy ugye van azért elég sok versenyző, aki indult, megüzenje azt, amit gondol. Nyilván nem fogom az egészet, meg nem is szerettem volna, ez amúgy egy 15 perces hangüzenet, és abból az elejét szeretném, hogyha meghallgatnánk. És én talán senkinél nem vagyok így a csapatban, mint nálatok, hogy jöttél azzal, hogy egy félmaratonra segítsek felkészülni, és itt tartunk, hogy 55 évesen, vagytok már 55-ök? Remélem. Szóval, hogy elmentek együtt, egy férj, feleség, és végigmentek, és körbefutjátok ezt az óriási tavat. Ez egy akkora dolog, hogy ezt így szerintem felfogni se fogjátok fel. Ahányszor ezentúl lementek a vízre, ahányszor felszálltok a vitorlásra, mindig ez fog eszetekbe jutni, és mindent is felül fog írni ez az élmény. Úgyhogy csak azt kívánom nektek ezen az úton, hogy élvezzétek minden lépést, semmi terhet ne pakoljatok magatokra, szépen, lazán. Írtam valamiféle stratégiát. Hát ez megmarad nekünk. Na szóval, hogy amikor ezt az üzenetet meghallgatom, ezt egyébként nagyon sokszor meghallgatom, mert hogy a mindennapi életben is egy nagyon fontos, mert hogy mindenkinek van egy Balatonja, van egy 211 kilométere, és hogy ezért minden nap dolgozunk, és nagyon jó, hogyha van egy ilyen kis üzeneted, egy mondatod, egy idézeted, amit így hallgatsz, kiírsz, felteszed a hűtőre, vagy a telefonodon ott van.
hogy amikor létrejön egy WhatsApp csoport, és a WhatsApp csoport neve, hogy leendő Crohn ambassadorok, ugye? Ez valami hasonló, ami nem nyomás, de rohadtul az. Szóval egy idő után, amikor elengedsz mindent, akkor a legvégén visszatérsz az álmaidhoz. És amikor nekem a legnehezebb volt, mert azért nem egyszerű, gondoljátok meg, amikor így nedves párás, vagy hiába cserélsz pólót, attól még utána még egy darabig izzadsz, ugyanúgy nedves lesz a pólót, beülsz a Gyuri előre melegített kocsiába, utána letelik egy óra, elmerevednek az izmaid, kiszállsz, úgy mész, mind a robot, így kezdesz el indulni, és a hideg éjszakába el kell indulnod, mert vár rád egy új 11-12 kilométer, és ezt 12-szer meg kell csinálni. És olyankor nem marad más, mint visszatérsz az alapokhoz, hogy futsz, és elered a könnyed, mert a tündire gondolsz. Ered a könnyed, mert arra gondolsz, hogy a gyerekeidnek példát kell mutatni. Tehát nem üres szavak azok, amiket dobálozol a levegőbe, hogyha te valamit azt mondasz, hogy megcsinálsz, azok nem üres szavak. Nem ezt szeretnéd látni, hogy a gyerekeid erről tartsanak, hogy hát apa, mondtam ilyet, majd elfelejted, vagy lesz ilyen. Hanem arról, hogyha kimondod, hogy igen, koronás gyémánt leszek, vagy gyémánt leszek, vagy mindegy is, hogy mi lesz a célod, akkor azt megcsinálod. És ugyanez igaz felétek is, a saját üzlettársaink felé, vagy a keresztvonalak felé, mindenki felé. Én nem szeretném, hogyha bárki közületek azt tartaná rólam, hogy üres szavakkal dobálozom. És ezek a dolgok, ne tudjátok meg, hogy milyen hihetetlen erőt adnak az éjszakákba, vagy a mindennapi munkákba. Amikor azt gondolod, reggel fölkelsz, és ezek eszedbe jutnak, hogy hát kéne valamit ma tennem, föl kéne valakit hívnom, kéne valami jó posztot írnom, kéne valami marketing kampányt csinálnom, akkor ezek mind visszatérnek, és visszajövünk az álmokhoz. És ez az utolsó, az a csoda. Nagyon örülök, Judit, hogy sírsz, mert mindjárt én is ezért, tehát, hogy ezt hagyd abba, légy szíves. Szóval, amikor átfutsz a célkapun, amikor tudod, hogy megvan, de már előtte tudod, amikor jön egy csodálatos, exekutív Crohn Diamond, és bringázik melletted, vigyorgó fejjel megérkezik, és bekísér az utolsó 3 kilométerbe, vagy kilométeren a célba, vagy amikor az előző, ami Tündi utolsó körében, amikor befejezte, és megéltük azt a pillanatot, amit bennem végig az motivált, és képzeljétek, egész versenyen én annyira motivált voltam, amikor anyukámat hívtam, vagy amikor hangüzenetet hagytam, mindenki mondta, hogy milyen jó a hangod. Mert annyira motivált voltam, mert egy dolog volt a fejemben. Hogy ezt megcsináljuk, aztán abba hagyjuk. A másik, hogy csopakon át fogom adni a Szabinak a képzeletbeli stafétát, én azzal végzem, én azzal lefutom a magam 100-valahány kilométerét. Futok feléje, ő fut felém, hát nem futott egyébként, ez csak szólok, mert ez így volt az álmomban, hogy futunk egymás felé, te is jössz nekem felé. Nekem még volt hát egy 10 kilométeren, persze. És megállunk egymással szemben, megfogjuk egymás kezét, egymás szemében nézzünk, átöleljük egymást, és azt mondom neki, hogy Szabi, megcsináltam, a célban találkozunk. És képzeljétek el, hogy ez amikor megtörtént, én sose gondoltam volna, hogy erről felvétel készül, mert hogy ott voltak a gyerekeink, ott voltak a DX-es barátaink, és ez megvan. És ez így lett, képzeljétek el. És ez valami hátborzongatóan fantasztikus. Ezért megérte. Mármint, hogy ezért az érzésért, hogy ott álltunk, és egymás szemében néztünk, és tudtam, hogy a Szabi azt a hátralévő 7 kilométert már békaügetésbe is. Meg amikor Zanikó mondta, hogy Tündinek jobb a hangja. Ne, egyetlen egyszer volt, egyébként tényleg így volt, de motivált, engem annyira motivált. Akkor csak emlékeztem rá. De hogy tényleg, tehát hogy ezek is, egyébként tényleg volt, amikor olyan volt a hangom, tehát amikor beszéltünk, de logikus, tehát hogy azért 108 kilométerre fejeztük ezt a versenybe, és nagyon hálás vagyok mindennyikötöknek, nagyon hálás vagyok Zolinak, mert kaptunk egy olyan videót a végén, amivel szeretnénk zárni az előadásunkat. Nagyon hálás vagyok mindenkinek, aki csak egy picit is hozzátett a DXN üzletünkhöz, egy picit is motivált, magyarán itt mindenki. A sportban is, a csapatban is, a szponzoraimnak nagyon-nagyon hálás vagyok. Nagyon hálás vagyok most már Zolinak, hogy itt van, és a következő 15 évet legalább remélem, hogy együtt toljuk végig Louise-nak az európai vezetésért. Úgyhogy én csak hálás vagyok, és azt hiszem, hogy én be is fejeztem. Köszönöm. Csak záró gondolat.
aztán utána még 2 perc jön, de az már csak film, meg élvezni kell, meg... Szóval, hogy képzeljétek el, hogy mindig nagyon nagy erőt adnak azok a gondolatok, amiket futás közben kap az ember egy versenyen, mert tényleg átlendíti a következő 1 kilométeren, a következő nehézségen. Nekem 2-szer volt nehézségem az éjszaka, nem a daráscsipés, meg az összes többi lefityültem, képzeljétek el, hanem egyszerűen fáradt voltam, tehát ez a megvonásos, nem így kell mondani, alvás megvonás, jó, majdnem más mondtam, szóval, hogy az nagyon-nagyon rossz volt. És az, hogy tényleg ki kellett szállni az autóban hajnalba elég sokszor, és akkor ilyenkor, amikor kaptam üzenetet, akkor előtte ezt végighallgattam. És volt egy házaspár, ők a mi szponzoraink, akik végigkísértek bennünket az egész éjszaka. Értsétek úgy, hogy így online, meg még sokan mások, tudom, hogy velünk voltatok, csak ugye velük ez egy nagyon szoros és fantasztikus kapcsolódás volt azon az éjszakán, és aztán hajnalban kaptunk egy üzenetet egy olyan személytől, akitől teljesen váratlan volt, mert tudom, hogy ugyanhogy korán kell, de hogy így spontán üzenjen nekünk, ő pedig Faragóné Keser Judit volt, és annyira jól esett, tényleg ez a váratlanság ereje, tudjátok, amikor így egy olyan hölgy, akitől nem számítasz rá, mert végül is egész üzengetett egyébként nekünk, csak hogy az a reggeli, az egy annyira úgy a szívhez szóló és teli találat volt. És a másik, aki ilyen sokat üzent nekünk, az a Gyuri, mert a Gyuri úgy készült, hogy minden egyes elindulásunk előtt elmondott egy idézetet nekünk. Mondta, hogy biztos nem nekünk szól, de ő ezeket találta, bocs. De képzeljétek, hogy mindegyik ült azon a pillanatban, úgyhogy ez is egy ilyen elképesztő felemelő érzés volt. Na, úgyhogy az a lényeg, hogy sok erőt adtatok nekünk. Meg az, hogy éjjel 1-kor a szponzoraink elmentek sétálni, hogy támogassanak minket. És ne tudjátok meg, hogy micsoda erőt adnak ezek a dolgok. És fölhívtak és küldtek egy képet, hogy elmentek miattunk sétálni éjjel 1-kor. Tehát ezek valami csodálatos dolgok. Úgyhogy nagyon-nagyon szépen köszönjük. És még van egy... Hát igen, a lényeg. Ez a lényeg. És ezt meg Bojtos Zoltánnak köszönjük. József, egy pici türelmet, azt a páros gyorsan lefotózzuk. Hát gyorsan lefotózzuk a párost, ekkor értünk be a célba, egyébként 23 óra valahány perc után. És 19-ek lettünk a 100-ból. 19. Gratulálunk a páros teljesítőknek. Neked milyen jól sétálunk? Gratulálunk nektek jövőre. Hosszabb távon. Ne akarjak nektek rosszat, tudom. Elő a kezekkel tapsoljátok meg őt is. Képzeljétek el, hogy megcsináltuk, és ráadásul nem is tudom a pontos időt, de hogy 24 órán belül az biztos. Úgyhogy elképesztő boldogok vagyunk. Voltak nehézségek, rengeteg öröm, és egy hatalmas természetesen köszönjük a bringás kísérőnek a munkát. Mindent köszönjük a szurkolást, hogy velünk voltatok, hogy üzenetet küldtetek. Olyan mennyi teljesítő, pici türelmet kérünk tőletek. Morgáné, Bátrai Barbara, itt a célterületen. És főleg az, hogy a Pisti meg bekísért most bringával. Ez volt a legkevesebb. És itt van a szurkolótábor, akik megjelentek. Sziasztok! Gratulálunk, gratulálunk! Szóljon hát most neked a dal, megérdemelted a diadalt, a sok szemmel örömtől csillog, fényesen ragyogó csillag. Szóljon hát most neked a dal, megérdemelted a diadalt, a sok szemmel örömtől csillog, fényesen ragyogó csillag. Nagyon szépen köszönjük! Köszönjük szépen!